Hát mivel most már van jó pár bukás hátam mögött, így bőven tudok belőle szemezgetni. Viszont az egyik legkínosabb élmény az második szemeszterben volt, amikor a molekuláris sejtbiológia szikorlatot csináltam meg. Sziasztok! Az általatok instán feltett kérdésekre fogok most válaszolni. Ha szeretnétek jobban megismerni, akkor tartsatok velem! A kérdéseket a telefonomról fogom olvasni, nézzük az elsőt. Hány éves vagy, és hol élsz jelenleg? Most 23 éves vagyok, és Sopronban élek, viszont nagyon sokat költöztünk már, úgyhogy ez már a 16. lakóhelyem lesz. De egyébként meg most Pécsen tengetem minden napjaimat. Milyen idegen nyelveket beszélsz? Nemzetiségi gimnáziumba jártam, szóval van egy német érettségim, német nyelvű érettségim, és onnan 5-6 tárgyat is németül végeztem el, így ebből van egy C1-es nyelvvizsgám, illetve angolból régen csináltam egy B2-t, viszont azt nem használtam, leginkább már csak filmeket nézek, meg videókat nézek angolul. Van-e tetoválásod? Ez most pont egy nagyon aktuális kérdés, mivel szerdán, azaz pár nappal ezelőtt csináltattam egyet a vádlimra. Próbáltam egy különlegesebbet választani, mert az ilyen nagyon basic tetoválásokat nem szeretem, így egy tetováló művésszel csináltattam meg, aki az én elmondásaim alapján rakott össze egy saját rajzot. Ez gyakorlatilag az univerzumhoz való hozzáállásomat jelképezi. Ha választhatnál 3 tárgyat, akkor mit vinnél magaddal egy lakatlan szigetre? Ez egy nagyon jó kérdés. Én szerintem valami hasznosabb dolgokat vinnék magammal. Biztosan valamilyen multifunkciós bicskát. Hát egy telefont vinnék szerintem, ami fel van töltve, és mindenképp valamilyen tűzcsilló eszközt, hogy minél tovább tudjam élni. Ha választhatnál, hol élnéd le az életedet? Valamilyen erdősebb környéken mindenképp, például Kanada, és azon belül egy ilyen nagy erdő közepén egy modern nagyházban, mint a Twilightban. De erre nem vagyok büszke. Melyik a kedvenc sorozatod, filmed és miért? Egyrészt biztosan nem a Twilight, másrészt a kedvenc sorozatom, ami abszolút favorit, az nekem a Doctor Who. Magyarul azt hiszem a Ki vagy Doki a neve, de ez alapból egy ilyen 1960-as évek óta futó sorozat, úgyhogy elvileg ez a legöregebb sorozat is. Ahogy miért? Hát leginkább azért, mert egy nagyon-nagyon epikus kalandba viszi el a nézőit, és ilyen soha véget nem érő története van, amit mindig lehet hova fokozni. Kedvenc filmem pedig, ez egy jó kérdés, mert nagyon sok filmet nézek, és nagyon sok téma is érdekel. Mostanában talán a Endgame tetszett, a bosszúállók végjáték, az volt talán a legjobb, de amit a közelmúltban néztem, és nagyon megfogott, a David Attenborough féle Élet a bolygónkon, az egy nagyon elgondolkodtató film, és azt amúgy mindenkinek ajánlani tudom. Milyen orvos leszel, ha nagy leszel? Ez egy eléggé gyakran ismételt kérdés, de most már kezdenek kialakulni, hogy milyen szakágak érdekelnek. Így most a intenzív ellátás, a kardiológia és talán az onkológia között gondolkodok. Mindegyiknek megvan a maga szépsége, de ami leginkább tetszik, az most az intenzív terápia, méghozzá azért, mert ott nagyon közvetlenül tapasztalod meg azt, hogy életet mentesz. Ez az, ami nekem nagyon tetszik igazándiból benne, hogy itt nem hónapokig elhúzódó terápia van, hanem tényleg napok, akár órák alatt is drasztikusan változhat, javulhat vagy rosszabbodhat a helyzet. Eddig milyen a legcikisebb vizsgaélményed? Hát mivel most már van jó pár bukás hátam mögött, így bőven tudok belőle szemezgetni. Viszont az egyik legkínosabb élmény az második szemeszterben volt, amikor a molekuláris sejtbiológia szikorlatot csináltam meg. Úgy nézett ki, hogy nem tudtam teljesen felkészülni rá, így volt pár vaktétel is, de végül is sikerült olyanokat húznom, amiket elvileg tudok. Úgy nézett ki, hogy a vizsgáztató az éppen olyan kedvébe volt, hogy 2 embert előttem buktatott meg, és ott én már előre láttam a halálomat. És a lényeg az volt igazándiból, hogy valamiért velem kedves volt, és sikeres volt ugyan a vizsga, de a 2 tételt azt nagyjából együtt találtuk ki, hogy akkor hogyan is működnek azok a folyamatok. Az nem volt egy sikerélmény összességében, de legalább azon is túl vagyok. Remélem sikerült egy kicsit jobban megismertetnem magam veletek, illetve most már kicsit kevésbé vagyok nektek homály. De köszönöm szépen ezt a lehetőséget, és ha tetszett ez a videó, akkor kövessetek be a social platformjainkon, illetve iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra. Sziasztok!